A hosszú utakat elejébe vette, s elbújt se bánatot magához ölelte. Úgy kezdődik, mint egy mese. Van egy sziget a földközi tenger közepén. Ennek a szigetnek van egy kis mellékszigete. Nekünk, magyaroknak volna mit keresnünk e szikláknál. Úgy kezdődik, mint egy mese, de úgy végződik, mint egy rémálom. Expedíciót indítottunk, hogy kinyomozzuk, mi történhetett 100 éve ezen a földdarabon. Margitai Gábor író, újságíró a magyar történelem fehér foltjait térképezi föl. Így bukkant egy rettenetes és eltitkolt históriára. Zord szépségű sziklás öbölben szállunk partra forgatócsoportunkkal. Szardínia északnyugati sarkantyúján vagyunk, kőhajításnyira a gyötrelmek helyszínétől. A földtől, amelyet hajdan az elátkozottak szigetének hívtak. A sziget olyan belső erővel bír, amely megremegteti az embert. Átsuhan rajta az első világháborúnak a legsötétebb rétege, a kiszolgáltatottságé, a megszomorítottak és megalázottak világáé, akiknek semmilyen esélyük nem volt arra, hogy nem csak hogy emberi életet éljenek, hanem hogy emberi halált halljanak, hiszen a legtöbbjük névtelenül tűnt el. Közülük több ezret dobtak ezekbe a vizekbe, annyi embert, hogy itt halászati tilalmat kellett a halottak miatt bevezetni, akkor azt gondolja az ember, hogy ha ez a történet rekonstruálható, akkor vele az egész első világháború is megmutatható. Mindaz a szenvedés, mindaz a könyörtelenség és mindaz a kiszolgáltatottság, amely aztán az egész 20. századon átvonult, és egész láger történet sorozatban nyilvánult meg. Ezt szerettem volna kinyomozni. Útra kelünk hát, hogy kiderítsük, mi lett az elátkozottak sorsa. Lenyűgöző tengerpartok, a mediterrán Európa festői vidéke. Turista paradicsom ipari mágnásoknak, politikai vezéreknek és filmsztároknak. Szardínia ősi kultúra bölcsője, amely írás nem hagyott maga után, csak 7000 kőtornyot. A szárdok makacsul ragaszkodnak múltjukhoz. 100 évig azonban hallgattak arról a történetről, mely árnyékként vetül e sziget történelmére. Hogy híreket kaptunk Szardínia eltemetett múltjáról, azt egy magyar turisztikai szakembernek is köszönhetjük. Mielőtt megkezdjük felfedező útunkat, vele találkozunk az egyik ősrégi toronynál. Petrei Emese 20 éve él Szardínián. Azóta egyengeti itt nyaraló honfitársaink útját. Emese családi kiránduláson járt először egy kis szárd mellékszigeten, ahol az idegenvezető osztrák-magyar emlékhelyre hívta fel a figyelmét. Én először azt hittem, hogy nem jól értettem, nagyon meglepődtem, hogy osztrák-magyar hadifoglyok vajon mit kereshettek itt ezen a nagyon távoli szigeten, hiszen ugye Magyarország és Szardínia között nincs túl sok kapcsolat. Itt egy nagyon különleges, közel 4000 éves kultúrával találkozhatunk, amiről otthon Magyarországon mi nem sokat tudunk. Ez az úgynevezett nurágei kultúra, ami jóval a római és görög civilizáció előtt létező civilizáció volt. A szárdok nem olaszok. A szárd nép az egy külön kultúrával, nyelvvel rendelkező mediterrán keveréknép. Szeparatizmusuk látványos megnyilvánulásai a muráleszek, azaz falképek, amelyek a szárd öntudatot fejezik ki. Ahogy katonai múltjuk jelképei, a nuragék is. Az első világháború idején sok száz honfitársunknak adatott meg, hogy megbámulja e kőtornyokat. Ám nem kíváncsi turistaként, hanem lágerből lágerbe vezényelt hadifogolyként.
Hogy miként kerültek magyar katonák az Operencián túlra, az ő nyomorúságos útjukat kutatva indulunk emesével a sziget mélyére. Első úti célunk a Szárd hegyvidéken rejtőzik, Gilárca település szomszédságában. Termékeny völgyben, jókora mesterséges tópartján fekszik a San Serafino tiszteletére emelt kis templom. Az apró zarándokfalu búcsúnapokon megtelik hívővel, hétköznapokon azonban kong az ürességtől, akár egy kihalt vadnyugati városka. Egymásra tapadó kőházak, vén olajfák és gránátalmafák veszik körbe a templomot, ahol most emberek gyülekeznek. Szent Szerafinnak nincs ünnepnapja, a helybéliek mégis eljöttek, hogy tiszteletüket tegyék. Tiszteletüket az idegeneknek, akik itt lettek elföldelve. A nagy háború ismeretlen áldozatai ők, akikért mindeddig nem szólt a harang. Urunk, világmindenség Istene, a te hatalmad és dicsőséged tündököl teremtményed dicsőségében. Vezesd el háborúban elesett testvéreinket az örök világossághoz. Te vagy az, aki összegyűjti utolsó könnyeiket. Harcoljunk a békéért, hogy megakadályozzuk, hogy a világ megaláztatások és harc színtere legyen. Így legyen. Ámen. A szertartás után megszólít bennünket egy idős férfi. 1956-ban, amikor a kis templomot restaurálták, 8 halottat találtak az előtérben, tudjuk meg a munkálatokban résztvevő kőművestől, Águs Antóniótól. A levéltári kutatásokból kiderült, 7-en közülük egy napon haltak meg 1919. januárjában. Az összes holttest itt volt, de koporsó és minden nélkül. Csak eltemetve a földbe, és kész. Dédapáink dalolva indultak a szerbiai vagy az itáliai frontra 1914-ben és 15-ben, majd nyomuk veszett. A kis templomnál eltemetett halottak legtöbbje magyar volt, magyar hadifogoly. Kényszermunkásként vesztek oda az Omodeotavi gát építésénél vagy a közeli birtokokon. A mai napon egy rendkívül neves gesztust láthatunk. Az itteni közösség összegyűlt annál a templomnál, amelynek a közelében megtalálták ezeknek a katonáknak a holttestét, és megkoszorúzták ezeket a hősi halottakat, egyszer mint kifejezve azt, hogy nagy örömmel állítanának emléktáblát, hogyha a magyar fél is ebben részt tudna venni. Nehéz szívvel indulunk tovább az zarándokfaluból. De nem megyünk messzire, csak ide le a tópartjára, hogy megismerjük a hadifoglyok gyötrelemeinek lélegzetelállító helyszínét, a gátat, amelyet osztrák-magyar katonák építettek. Giorgio Madeddu bányatechnikusként az omlásveszély ellen küzd, történészként pedig az ellen, hogy a Szardinián robotoltatott hadifoglyok emléke eltűnjön. Rádöbbentem arra, hogy történelmünkben van egy ismeretlen epizód, amely lassan a feledés homályába merül. Ez ráébresztett arra, hogy sürgősen tenni kell valamit. Giorgiónak véletlenül kerültek kezébe régi iratok a szardíniai bányák hadifogjairól. Eltelt 100 év. Az emberi emlékezet már nem őrzi, ami akkoriban történt. Akad azért néhány elbeszélés, amely apáról fiúra öröklődött, és amely még fellelhető azokon a szardíniai településeken, ahol az osztrák-magyar hadifoglyokat alkalmazták. Fennmaradtak történetek a Tirzó folyó gátjánál is. Giorgiótól megtudjuk, a gát elektromos energiát szolgáltatott a bányák működtetéséhez. A bányák pedig ásványokat az olasz hadiiparnak és lövészárkoknak. Éhezés, spanyolnátha, malária végzett azokkal a hadifoglyokkal, főként erdélyi magyar bakákkal, akik az itteni földeken dolgoztak, vagy a gátat építették. Őket hantolták el a San Serafino templomnál és a közeli temető tömegsírjában. Franco Uselli helytörténész beszélt egy pásztorral, aki 1918 körül még kisgyerek volt. Ő jól emlékezett az idegen legényekre.
Hiába különbözött az anyanyelvük, sok mindenben megértették egymást. A kapa nyelvén, hiszen ők is parasztok voltak. El tudták magyarázni egymásnak, hogyan kell beoltani a növényeket, elvetni a búzát. A pásztor szerint a foglyok szabadon közlekedhettek a napi munka végeztével, hiszen innen nem lehetett elszökni. És ez az egykori kisfiú, aki aztán 93 évesen halt meg, arra is emlékezett, hogy minden egyes alkalommal, amikor meglátogatták, pásztor édesapja friss kecsketejjel kínálta ezeket a fiatal embereket. A hadifoglyok pedig segítettek megfejni a kecskéket. A sziget északnyugati partvidékére vezet utunk. Külföldi turisták ritkán vetődnek el a vadpart szakaszra, amely egy öreg bánya titkát őrzi. Mi e titokért utazunk ide. Giorgio Madeddu szerint meg kell látogatnunk ezt a kísérteties helyet. Argentiera a rómaiaktól kezdve szolgáltatta a nyers ezüstöt, ma azonban hamisítatlan szellemváros. A 960-as években áldozott le a csillaga, amikor bezárták a bányáját. Akkor költöztek el a lakói, épületcsontvázakat hagyva maguk után, és felmenőik sírját. Itt találkozunk Luciano Otellivel. A kutató gyermekkora nyarait Argentierában töltötte. Az idősebb bányászoktól különös történeteket hallott. Osztrák-magyar hadifoglyokról szólt a fáma, akik a bányákban dolgoztak. De nem a föld alatt, ahogy az öregek mesélték, hanem elsősorban a külső kiszolgáló egységekben, az ércmosókban, a villamos és lakatos műhelyekben, illetve az utak karbantartásánál. Ahogy az öregek mondták, néhányan a bányák temetőiben leltek végső nyugalomra. Luciano Otelli szerint különleges kereszttel jelölték meg a hadifoglyok sírhelyét. Ez olyasféle kereszt, amelynek van egy kis tetőzete, mely lefedi magát a keresztet. Ma már nem látok ilyeneket. Mi mégis tennénk egy sétát a kísértett város temetőjében, hát ha megakad a szemünk egy oda nem illő fejfán. Luciano Otelli elkísér bennünket a világ egyik legszebb panorámájú sírkertjébe, amelynek örökké hullámzó tenger adja a hátterét. Ám e temető lassan elveszíti múltját. Akkoriban tömegsírba temették a halottakat, aztán vártak, amíg a testek lebomlottak. A maradványok ezután a csontkamrába kerültek. Így keveredhetett össze szárdbányász és magyar hadifogoly csontja a halál demokráciájában. Úgy tűnik, Argentiera temetője nekünk sem árulja el a titkát. Aztán mégis különös síremlékekre leszünk figyelmesek. Név nincs a rozsdás vaskereszteken, a sós tengeri pára megtette a magáét. Luciano Otelli már nem esküdne meg arra, hogy ez egy földies sírja. Vége a sziesztának. Lassan ocsúdik álmából a dél-szardíniai kisváros. Vannak, akik a padon hűsölnek, és vannak, akik misére gyülekeznek Villa Cidróban. Mi az oltárnál lábatlankodunk. Egy lelkes helyi kutató, Gianpaolo Marcialis úgy véli, a hajdani osztrák-magyarok leszármazottainak látniuk kell a templom freskóját. Az utolsó vacsora, kissé elnagyolt, ám annál átszellemültebb vonásokkal megfestve. Un centinaio di prigionieri austro-ungarici erano arrivati a Villa Cidro
Villacsidróba osztrák-magyar hadifoglyok százai érkeztek, akiket a környéken élő családokhoz osztottak be dolgozni. Biztosak vagyunk abban, hogy e foglyok egyike alkotta meg a Santa Barbara templom szentélyében található Az utolsó vacsora című freskót. De hiába keressük, a festő nem szignózta falképét. Az egyházi levéltárban azonban fönnmaradt a foglyok neve. A szájhagyományban pedig az, hogy az alakok között magát is megörökítette a mester. A sziget termékeny déli részén folytatjuk a nyomozást, ahol nagy számban dolgoztattak austro-ungaricsi, azaz osztrák-magyar hadifoglyokat a szántóföldeken. Expedíciónknak hamar híre ment. Kézről kézre adnak bennünket a szárdok. Most izgatottan várjuk a találkozást valakivel, aki tudja, 100 éve hogyan kerültek ide honfitársaink. Asinara jelentős eseményszíntere volt. A legfontosabb mentőakcióé, amelyet az olasz haditengerészet véghez vitt megalapítása óta. Alberto Monteverde történész szerint a szerbek elől erre a kis mellékszigetre menekítették azokat, akik még életben voltak a Potyöreg hadseregből. Sok bakánk, akiknek már nem volt egy csepp emberi formájuk sem, ott esett össze előttünk, hogy többé föl ne keljen. Ezek a szerencsétlen emberek eladták az utolsó takarójukat, hogy vehessenek valami ennivalót. Éjjel aztán megfagytak. Így ír naplójában Szakraidai István, K&K hadnagy, fölvetve számos talányt. Például azt, hogyan lehet 800 kilométert gyalogolni télvíz idején a legvadabb hegyi terepen, élelem, ruházat és orvosi ellátás nélkül. 1914 nyárutójáig nyúlik vissza az elveszett hadsereg históriája, amikor a monarchia lerohanta Kutya-Szerbiát. Oszkár Potyöreg táborszernagy könnyű nyári hadgyakorlatnak tekintette az offenzívát. Számolatlanul dobta Prédául a szerbeknek az osztrák-magyar hadsereg tisztjeit és közvitézeit. Katonáink megtanulták, milyen a világtörténelem első tömegháborújának darálójába kerülni. 1914 karácsonyára már csaknem 80 000 császári és királyi katona várta sorsa jobbra fordulását a szerbiai lágerekben. Mivel a szerbek nem voltak fölkészülve tömegek befogadására, tifusz és kolera járvány tört ki, amely megtizedelte a hadifoglyokat. 1915. októberében a központi hatalmak másodszor is lángba borították Szerbiát. 1,5 millió civilt és több százezer ellenséges katonát késztettek pánikszeri menekülésre. Miután Rigó mezőnél összeomlott a szerb hadsereg, 35 000 monarchiabeli foglyot hajtottak délnyugat felé. Ez volt a balkáni halálmars. A katonákat a Magyar Királyság déli határvidékétől a Balkán túlsó felére vetette a sors. Legtöbbjüket Nis-fogoly táboraiból indították útnak. Aztán a koszovói Pristinából, Prizrenen és a járhatatlan havasokon át Elbasszánba, Tiranába jutottak. Duradzónál délnek kellett tartaniuk a Fier-Valona útvonalon. Több mint 2 hónapba és további 10 000 hadifogoly életébe került, míg elértek Albánia mocsaras lapályaira. A dél-albániai Valonában behajózták őket, majd néhány nap múlva kikötöttek Asinárán. De egy potyautas is felszállt a hajóra, hogy az ördög szigetét a pokol újabb bugyrává tegye. Alberto Monteverde szerint kevés dokumentum maradt fenn erről a történetről. Van például gyűjteményünk levelezőlapokból, amelyeket a hadifoglyok küldtek haza családjuknak Asinara szigetéről a Nemzetközi Vöröskereszt segítségével. Ezt a lapot Magyarországról küldte Asinarára egy magyar hadifogoly családja. A kutató a végére tartogatja a legnagyobb kincseket, amelyekkel egykor szenvedésüket felettették a foglyok. Megmutatom önnek, mit bocsátott árverésre egy ismert internetes aukciós ház. Licitálni lehetett egy kézműves munkára, amelyet magyar művész készített 1917-ben Asinarán. Asinara 1917, vedete?
un calamaio da scrittoio. Íróasztali tintatartó kerámiából, nézze. E poi anche una... És ez a cserép is, mondhatni emlék. Rohamlövész öleli kedvesét Olaszország csillaga alatt. És nézze, ez is alá van írva. Itt van bevésve a művész neve. Asinara 1917. Beszélhetünk ugyan történelemről, háborúról, de főleg emberekről kell beszélnünk. És arról, mit kell tennünk azért, hogy a férfiak emléke ne vesszen el. A tárgyak lehetővé teszik, hogy életben tartsuk mindazokat, akik máskülönben kétszeres halálra lennének ítélve. Fizikai halálra és emlékezeti halálra. La morte fisica e la morte della memoria. Hogy a magyar fogoly katonák megmenekülhetnek a kétszeres haláltól, az egy Szardíniára települt erdélyi írónak is köszönhető. Lőrinczi László egy kis dél-szardíniai erdőben kapta az első hírt az ungeréze fiúkról, akik egykor fákat ültettek a domboldalra. E mediterrán erdőségben járunk most. Lőrinczi Lászlót kutatásaitól 2011-ben elszólította a halál. Már csak a Campidánói erdő közelében élő lányát tudjuk felkeresni. A Kolozsváron született Lőrinczi Marinella Szardinia fővárosában oktat szárd nyelvészetet és román nyelvet, irodalmat. A Ceausescu rezsim idején telepedett le a szigeten. Fiumei olasz édesanyja és Puszta Celinai édesapja követték őt a 90-es évek végén. Édesanyám elhatározta, hogy ide költöznek véglegesen, hogy életük végső szakaszát itten éljék le. Marinella édesapja Kunc Aladár fogolyregényének, a Fekete Kolostornak a helyszíneit is kutatta. Szardínián hasonló történetbe botlott. Asinarán csak egyszer voltunk, de már foglalkozott azelőtt is, könyveken keresztül, meg más iratokon keresztül, és írt is róla, és aztán amikor megnyílt a közönség számára Asinara, mert tiltott volt, akkor vagy egy-két évre rá elmentünk. Nagyon megdöbbentett az osszárium, és valószínűleg elképzelte magának, hogy élhettek ezek a szerencsétlen hadifoglyok. Ez a döbbenet indította arra, hogy beleássa magát az elveszett hadsereg történetébe. Azt hiszem, akkoriban Magyarországot, Romániát még kevésbé, de Magyarországot alig érintette a dolog, nem nagyon érdekelte. Itten pedig nem is tudtak, nem is értették. Most valahogy divat, de ennek a divatnak a kialakításához ő is hozzájárult. Divat, nem divat, 100 év alatt a mi forgatócsoportunk az első, amely Szamár-sziget hadifogjai után nyomoz. Lőrinczi László emléktáblát ugyan nem tudott állítatni, de csaknem 1000 ismeretlen katonának visszaadta a nevét. Lőrinczi erdejében Giorgio megmutatja a térképen, hány munkatáborról és hány halottról nem tudunk még. Asinarán kívül további 70 település temetőjében nyugszanak osztrák-magyar bakák, 500-nál is többen. Lőrinczi László nyomdokain ismét északnyugatnak vesszük az irányt, amerre az elátkozott sziget fekszik. Száz éve kihűlt nyomokon értünk el Szardínia kísérteties peremére. Kis szentélyeken, duzzasztó gátakon, kihalt bányavárosokon, felhagyott temetőkön és különös erdőkön átvezetett kutatóexpedíciónk. De mi indított útnak bennünket? Megkérdeztem a Szardinián élő petrei emesét, hogy mi az, ami a legmagyarabb ezen a szigeten. És azt válaszolta, hogy 2 pontja van, 2 kis mellékszigetecske, az egyik La Maddalena, a másik pedig Asinara, ahol a magyar történelemnek bizonyos reliktumait megtalálhatjuk. La Maddalenán ugye a 48-49-es szabadságharcos emigrációnak az emlékeit, Tűr Istvánt, Tükörinek a fotóit láthatjuk, a mögöttem lévő szigeten viszont valami nagyon véres történetnek az emlékeit találhatja meg az, aki odavetődik. Ha az ember erre a szigetre lép, akkor megérzi azt a bűnös vagy bűvös vonzerőt,
amely Lőrinczi László erdélyi írót, kutatót is megragadta. Elindulunk tehát Samar-sziget partjai felé, ahova egy évszázada megérkeztek a csontásoványodott osztrák-magyar katonák. Azt hitték, az Édenkertbe jutnak. Stintino kis kikötőjében találkozunk Asinara mindentudó urával, Pier Paolo Congiatu parkigazgatóval. Miután berakodjuk a felszerelést, vízre szállunk. Most nyugodt és türkiszöld a víz, ám 1915 karácsonyán tombolt a szél, és néhány nap alatt mérgezett lett a tenger. ...1915. december 30-a. Elindultunk ebéd után a boldogság felé. 1916. január 2-a. Sokan belehalnak az éhezésbe és a tengeri betegségbe, csak a tengerbe dobják január őket, és 5-e. kész. Itt vagyunk, mint egykor Robinson. Nem látunk egyebet, mint derékig érő vadrozmaringot. 915 végén, amikor a Dante Alighieri tehergőzös föltűnt Samar-sziget partjainál, még nem volt berendezve a pokol. A fedélzeten tolongó élő halottak megpillantották a mólót és egy kastélyszerű épületet. E partvidéken kötünk ki mi is Pier Paolo Congiatu parkigazgatóval. Elértünk hát történetünk kiinduló pontjához, Asinárára, ahová 1915 karácsonyától özönlöttek a nyomorultak, a balkáni halálmars túlélői. A 17 km hosszúságú Samar-szigetet 4 nagyobb domb tagolja a hozzájuk tartozó szorosokkal. A táborőrségnek csak az átjárókat kellett őriznie. Fornelli, Tumbarino, Stretti, Campoperdu, Calareale, ezekre a helyekre tervezte az olasz hadsereg a lágereket, de csak sziklák és szeles lapályok várták a foglyokat. Elindulunk a sziget egyetlen aszfalt útján, amelynek nyomvonalát még a hadifoglyok építették ki. Borókafélék, bódító illatú fűszernövények, gömbölydett kaméleon bokrok borítják be a sziget kopártestét. A sziklákat vadkecskék őrzik, a tüskés legelőkön lovak kóborolnak. Az öblök tengeri élővilágát is a legszigorúbb törvények védik. Az egyedülálló sziget turisták 10 000-eit csábítja, akik gyönyörködni jönnek és borzongani. Asinara ma nemzeti park, de néhány éve még a világ egyik legszigorúbban őrzött börtönbirodalma volt. Banditák, maffiózók és terroristák hűsöltek itt. Sok minden nem változott 100 év alatt. Az aszfaltút mentén épületromokra leszünk figyelmesek. Megkérjük a parkigazgatót, nézzük meg közelebbről a bozótból kiálló csonkafalakat. Helyben vagyunk. Az első világháborús lágerrendszer egyik nyúlványához érkeztünk. Pier Paolótól megtudjuk, a romok a Stretti nevű tábor egykori kórházához tartoznak. Pier Paolo Congiatu környezetmérnök, az Asinara Nemzeti Park igazgatója. Ura a rejtelmes szigetnek, amely annyi osztrák-magyar bakát nyelt el. Nemzedékem tagjai, akik az Asinara öbölben élnek, mindig megfejthetetlen rejtélyként tekintettek erre a szigetre. Mivel hogy börtön volt, és ezért senki sem tehette be a lábát ide, pedig mindnyájan naponta láttuk a tenger horizontján. 1997-ben győztek a környezetvédők, elköltöztek a börtönök. Pier Paolo szerint még az elítéltek is fájó szívvel hagyták el a szigetet. Az utóbbi időben Asinara annak a védett európai tengeri övezetnek a részévé vált, amelyet Cetek szentélyének neveznek. A parkigazgató szerint azonban a szigeten legalább ilyen fontosak az emberi történelem emlékei. Ezen a helyen, ahol most vagyunk, 1915-ben és 16-ban olyan történelmi események zajlottak le, amelyek nevezhetők tragikusnak, vagy 1000 más módon is.
Stretti hajdani lágerében különleges szépségű virágra bukkanunk, amikor átfésüljük a Fogoly kórház környékét. Ám szépsége csalóka, mint mindennek Samar-szigeten. Látja, ez tipikus mediterrán égövi szardíniai növény. Uginea maritima, tengeri hagyma a neve, de mindenki csak Scyllának vagy kutyahagymának nevezi. Kutyahagymának, mert olyan gumóból nő ki, amely valóban hagymának néz ki. A hadifoglyok is megették ezt a hagymát, mert ízletes, és kis mennyiségben fogyasztva euforikus érzést vált ki, ám nagy mennyiségben egyenesen halálhoz vezet, mivel mérgező. Igen, ez itt a hagyma. A hagyma, látja? A túlélők feljegyezték, a kiéhezett hadifoglyok rávetették magukat a kutyahagymára. Sokan megtébolyodtak, vagy kínhalált haltak a mérgétől. Ahogy a gumók elszáradt héját félre söpörjük, megakad a kezünk valamiben. Ez meg mi? Ez egy régi palack. Palack feneke. Igen, palack feneke. Hadifoglyokké lehetett? Akár az is előfordulhat. Furcsa, nagyon furcsa, látja? Nagyon furcsa üveg. Pier Paolo azt mondja, talán pezsgős üveg, mivel vastag a fala. Az évtizedek óta érintetlen bozótos azonban mást is rejt. A parkigazgató szerint Asinara egyik legbizarabb emlékművét. Az első világháborúból kevés dolog maradt fenn Asinarán. Ez egy azok közül, Ferrari tábornok emlékoszlopa, amely az ő tevékenységét dicsőíti. Amint láthatja, rá is van írva. Éljen Ferrari tábornok. A generális állította fel a táborokat 1916 elején. Öndicsőítő obeliszkének van egy titka, amelyet csak magyar szem leplezhet le. Itt ez a felirat, hogy Árpád, amelynek ön ismerheti a jelentését. Ennyi, egy szóval sem több. Áll a Samar-szigeti puszta közepén egy oszlop, azon pedig Árpád János budapesti szobrász neve. Talán egy darab kenyérrel fizette ki a fogolyművészt Ferrari tábornok, miközben sátrak nőttek ki a földből. A pedofilok börtönében vagyunk. A 90-es évekig ide különítették el őket a többi elítéltől. Az omladozó falak és a rozsdás rácsok mögött a kiközösített bűnözők zárkáira lelünk. Helyesbítünk, a Sziget Madártani Kutatóközpontjában járunk. Pontosabban az egészséges hadifoglyok lágerében. Kinek hogy tetszik? Egyik réteg a másikba mosódik Asinarán. Tumbarinóban, a sziget elzárt földnyelvén ma megfigyelőállomás működik. Hálók ejtik csapdába az északról délre tartó madarakat. Ilaria Fozzi naponta többször átvizsgálja a hálókat, amelyek most is értékes zsákmányt tartanak fogva. Ez egy kucsmás poszáta. Először is meg kell állapítanunk, melyik oldalon esett csapdába. A hasán nincs háló. Így ezzel a módszerrel kell csinálni. A fiatal kutató körültekintően hámozza ki a poszátát a hálóból. Aztán kis zsákba teszi, ami lecsitítja a madarat, mivel nem látja, mi történik körülötte. A rabság már csak ilyen. Közben befut Ilaria kutatótársa Daniele Javicoli is. Az egykori pedofil börtönben megvizsgálják a befogott példányt. Regisztrálják, meggyűrűzik, megmérik. A börtön udvarán aztán Daniele szabadon engedi. Ha a megszabadult madár tenne egy kört Tumbarino fölött, látná a kis börtönkomplexumot. A szomszédságában pedig falmaradványokat, furcsa négyszögeket pillantana meg, amelyek gránitsziklák között rejtőznek.
A parkigazgatóval ezekhez a romokhoz igyekszünk. Beöltözünk a perzselő nap és a tüskés bokrok ellen, majd fogjuk a fémkereső detektort, és elindulunk a hadifogolytábor főutcáján. Régi fotók alapján próbáljuk azonosítani a láger fontosabb pontjait. Nem könnyű. A természet visszafoglalta a körleteket. Ahogy a tumbarinói kápolnát is, amelynek előterében az osztrák-magyar építőket örökítette meg a fényképész. Ahogy a fotó mutatta, a homlokzat téglából készült, de én itt nem látok ebből semmit. Lehet, hogy később elvitték a használható építőanyagokat. Pier Paolo Congiatu megmutatja az oltár helyét is a parányi kápolnában, amely legfeljebb a papot és a minisztránsát tudta befogadni. A hívek a szabad ég alatt követték a szertartást. Aztán találunk néhány régi téglát, amelyet a szomszédos tábor kemencéjében égettek ki a hadifoglyok. Nézze csak, rá van írva, hogy Asinara Stretti tábor. A kápolna körül jól azonosítható az egykori tumbarinói láger. Ide különítették el azokat, akik nem voltak kolerásak, vagy nem szenvedtek egyéb betegségekben. Azért is furcsa ez a hely, mert a mai napig nagyon jól követhetőek a falak és azok a helyszínek, ahová a sátrakat fölállították. A foglyok falakat emeltek az őszi-téli szelek ellen, és ezek közé a falak közé állították föl a sátortáborokat. Ezeket az egységeket repártónak hívták, és általában nemzetiségi alapon szervezték meg az olasz táborőrök. Ezen a helyszínen megpróbálunk valamit találni, és abban bízunk, hogy hát, ha valamit elejtettek, a foglyok elástak vagy elrejtettek, ugyanis az igazgató szerint, amit valaki elrejtett 100 évvel ezelőtt, annak a mai napig itt kell lennie. És a parkigazgató nem tévedett. Az egyik reménytelenül köves helyen sípolni kezd a detektor. A kő alatt megmunkált fémdarab lapul. Úgy tűnik, hogy találtunk valamit. Itt voltak a sátrak ezek között, a kőkeretek között, és valószínűleg ez egy sátor szöveg lehetett, de természetesen nem visszük el, hanem itt hagyjuk a megtalálás helyszínén, hogy mások is lássák, hogyan nézett ki régen ez a láger. Amikor az olasz hadsereg Albániában átvette a szerbektől a K&K katonákat, ezzel életüket is megmentve, a fogolyszállító gőzösökre felszállt egy potyautas is, a kolera. Míg Valonából átértek Asinárára, százával pusztította a legyengült embereket. A holttesteket a tengerbe dobták. Senkit nem érdekel, hogy mi a nevük, jegyezte föl az egyik cseh fogoly. A túlélők Cala Reale mólójánál értek partot. Először a karantén narancssárga tömbjét és barakjait látták meg, s a parancsnokság méltóságteljes épületét. Asinara lakosságát kitelepítették a 19. század végén, hogy karantént állítsanak föl a szigeten, valamint köztörvényesek mezőgazdasági munkatelepét. A semmi közepén fekvő Szamár-szigetet az Isten és az ördög is börtönnek teremtette. A karantén szomszédságában található a fürdőház. A romok előtt legelésznek Asinara attrakciói, az albínó szamarak. A hadifoglyok első útja a fertőtlenítőbe vezetett. Nagyon vegyes érzelmekkel vettük borotválkozás közben tudomásul, hogy többszörös gyilkosság miatt életfogytiglani börtönre ítélt fegyenc tartja a beretvát nyakunkon. Beóvakodunk az épületbe. Éppen felújítás alatt áll. Hátborzongató érzés magányosan végigmenni az elhagyatott folyosókon és a félhomályos zuhanyzókon. 1916. januárjában osztrák-magyar katonák dideregtek idebent, Csontsoványon. Miközben az öbölben kolerahajók flottája ringott.
Manapság itt köt ki a menetrend szerinti kompjárat, de a turistáknak fogalmuk sincs, milyen földre lépnek. A fürdőház mélyén megtaláljuk azt a vaskályát, amelyben elégették a hadifoglyok fertőző rongyait. Samar-sziget egyik legnyomasztóbb helyéről szinte menekül az ember. 1916 első napjaiban dühöngött a kolera. Naponta százak pusztultak el a szabad ég alatt. Eltemetni sem lehetett a halottakat a sziklás talajba. A retteget pestis, tífusz és kolera kihozza az emberből a nemes lelkűség és az önzés maximumát. Stefano Pira történész professzor szerint Asinarán az emberiség drámája zajlott le. A kenyér Sassariból és Cagliariból 300 kilométerről érkezett a szigetre. Szardinián attól rettegtek, hogy a visszavitt üres kenyeres kosarakkal oda is behurcolják a betegséget. Ám feljegyeztek megható eseteket is. Amikor a hadifoglyok megérkeztek Cagliariba, az egyik magyar fogoly megpróbált főtt babot szerezni, mert éhezett. Látva ezt, a szárdasszonyok hazaszaladtak, hogy hozzanak nekik kenyeret és sajtot. Mert eszükbe jutott saját fiúk, férjük, szerelmük, akik szintén valamelyik fronton harcoltak, és talán ők is így szenvedtek, és őket is az a veszély fenyegette éppen, hogy fogságba esnek. Samar-szigeten 1916 első heteiben azonban még a szikrája is hiányzott az emberségnek. Ismét dzsibbe ülünk, hogy felkeressük a lágert, ahová elkülönítették a kolerásokat. Fornellit, a sírba szálló tábort. Kőfalak őrzik Asinara egyik legrejtélyesebb épületét. Keleties ablaka, beomlott kupolája akár Allah dicsőségét is hirdethette. Most fehér szamarak hűsölnek Fornelli kis imaházában, míg fel nem riasztjuk őket. Megzavarjuk a legelésző lovakat is, amikor megkerüljük a romot. A hátsó kamrában meghökkentő leletre bukkanunk, 2 kőlapra. Oltárok vagy boncasztalok lehettek? A földön heverő biztosan nem csupán liturgikus célokat szolgált. Fornelli lapáján állították föl a kolerások táborát, amely 1916. januárjában önmagát számolta föl. A foglyok többsége néhány hét alatt meghalt. Hevesebb hullámzáskor a fövenyből még ma is kimosódnak csontvázak. Fornellinek azonban más hátborzongató öröksége is van. A koleratábortól néhány lépésnyire találkozunk Samar-sziget egyetlen mai lakójával, Gianmaria Deriuval. Kezében kulcsokkal érkezik. Itália maximális biztonságú börtönének kapujába illenek. A szuperkárcsere ma turista látványosság. Néhány éve azonban az olasz maffia tagjait tartották fogva e falak között. Gianmaria börtönőrként kezdte és főfelügyelőként szerelt le, amikor a börtönök elköltöztek. Ma a Nemzeti Park munkatársa. Asinara börtöne bevehetetlen, mivel tomboló tenger veszi körül és meredek, sziklás a partvidék. Ezért rendkívül nehéz megközelíteni a szigetet. A part 24 órás megfigyelés alatt állt. Őrhajóink járőröztek. Pattugliata 24 ore su 24. Gianmaria Deriunál szakavatottabb kalauzt nem is találhattunk volna Fornelli bugyraiban. A kárcert a II. Világháború után létesítették. Azok kerültek ide, akiket az állam el akart szigetelni a külvilágtól. A Cosa Nostra, a Camorra, a Vörös Brigádok tagjai, Falcone, Borsellino rendőrbírók és Aldo Moro miniszterelnök gyilkosai. Asinara, a lágersziget 1945 után Itália Alcatraza lett, ahol a szuperbörtönön kívül még 7 börtön működött. Csak ezekből járhattak ki az elítéltek.
Egyre mélyebbre merészkedünk a kihalt börtönben. Az egyik folyosó a sétálóudvarra vezet. Látja, ez itt nem olyan, mint a többi börtönben. Itt nem volt szöges drót a kerítésen, sem gépfegyveres őrszem. Az elítéltek követelték, hogy vegyék le a tetőrácsot, mert látni akarták az eget. Maradt a rács, és sosem szökött meg senki innen. Sohasem szökött meg. Gianmaria Deriu Olaszország legmegátalkodottabb bűnözőit őrizte Asinarán. Mégsem tudja elhagyni a szigetet. Önkéntes munkát végzek. Azért maradtam itt, hogy újra megtaláljam önmagamat. Hogy ne legyek hűtlen egy érzéshez, egy szerelemhez. Egy szerelemhez, amelyet évek alatt építettem föl. Kötődöm ehhez a földhöz, hazámnak érzem. Elmenni azt jelenti számomra megcsalni. Asinara az elátkozottak szigete, mint szenvedélyesen szerethető föld. Aki foglalkozik történelmével, azt rabul ejti. Samar-szigeti expedíciónk utolsó napján csatlakoznak hozzánk szardíniai magyar és szárd barátaink. Pier Paolóval, Marinellával, Emesével és Giorgioval együtt is bejárjuk a Láger-sziget rejtett zugait. Meglátogatjuk azt a kápolnát is, amelyet két magyar fogolymester készített, Ősz Nemes György és Szász István. Nemes nevét megtaláljuk a Csonka talapzaton. Aztán a parancsnoki épületnél megpihenünk. Mivel 100 évig nem jöhetett ide senki, a táborok és az épületek körzetében mind a mai napig tárgyak, fémtöredékek, fadarabok hevernek, ahogy önök is tapasztalhatták. Találtam palackokat is, amelyeket szeretnék is megmutatni önnek, mert úgy gondolom, hogy érdekesek lehetnek. Vannak rajtuk feliratok, amelyeket én nem értek, de szerintem magyarul vannak. Nézze, elhoztam, hogy megnézze őket. Ezeket a palackokat a közelben találtam egy mosókonyhában, valószínűleg magyar feliratok olvashatók rajtuk. Pier Paolo Hunyadi János keserűvizes palackokat mutat. Ki tudja, hogyan kerültek ide? Gábor említette, hogy milyen fontosak önnek ezek a tárgyak, ki akarja állítani őket. Arra gondoltam, hogy ezt önnek ajándékozom tiszta szívemből. Tessék, az öné. Nagyon köszönöm. Hála Pier Paolónak a palack hazakerült, ám az érintetlen Láger-sziget még számtalan titkot rejt, amelyet mihamarabb érdemes volna szakszerűen feltárni. Aki gépen száll fölébe, annak nem csak térképet állj, de megértheti azt is, hogyan lehetett néhány szuronyos puskával, falakkal és rácsokkal pokollá alakítani a paradicsomot. Föntről kivehetjük a kolera tábor kápolnáját és a gyönyörű öblöket is, amelyek partján ezrével hantoltak el osztrák-magyar katonákat. Megcsodálhatjuk a középkori őrtornyot, amelynek szomszédságában tisztjeink raboskodtak. Elrepülhetünk a Nemzeti Park központja fölött, majd egy világon egyedülálló templom közelében, amelyet krematóriumból építettek át. Végül megpillantunk egy hófehér épületet, Ossario Beach, azaz Csontkamra part kápolnáját. Aki ide belép, többé nem szabadulhat Samar-sziget szellem katonáitól. Idebent csak a tenger mormolása hallatszik. Ezt hallgatják mindazok, akiket a végzet Samar-szigeten ért utol. Köztük 1000-nél több magyar katona.
A két háború között a vitrinekbe gyűjtötték a becslések szerint 7000 osztrák-magyar hadifogoly maradványait. Gianmaria, az egykori börtönőr, a mi halottainkat is vigyázza. Ha erre jár, elmond egy imát. Talán furcsán hangzik, de úgy érzem, kétszeres rabságot szenvedtem el ezen a szigeten. Az osztrák-magyar hadifoglyokét és az én személyes rabságomat. Tisztelet ébred bennem, amikor idejövök. Gyakran kérdezik tőlem, hogy lehet az, hogy nem félek itt egyedül. Pontosan ők azok. Ezek a lelkek, akik segítenek nekem, védelmeznek, és erőt adnak ahhoz, hogy itt maradjak. Azt hiszem, igazából nem is tudták, hogy miért halnak meg. Üdék, tiszták voltak, ezért megvédenek engem. Tehát kiegyensúlyozott vagyok, nagyon jól érzem itt magam. Oltalmaznak az én lelkeim.